Sziasztok! 3-as kapcsolati kirakást hoztam, és most mind a két oldal egy videóban lesz. Még nem tudom milyen lesz, és hogy hogyan csinálom, majd menet közben, ahogy jön. De most így terveztem el, hogy akkor így egybe. Úgyhogy fogjunk is bele. Kiraktam a személyjelölőt, mert hogy a nézők 90%-a nő, úgyhogy ebben az esetben feltételezhetően az a személy, aki többfelé érdekeltő férfi, de ha nem így van, mert te férfi vagy esetleg nálad nem így van, akkor légy kedves, cseréld meg, és úgy vedd magadra. Jó, akkor vágjunk is bele, és nézzük meg, hogy mi van bele most. Milyen gondolatai vannak neki most, úgy általában véve az életében mi foglalkoztatja azt a személyt, aki 3-as kapcsolatban érintett, és akire te gondolsz. Ilyen gondolatok foglalkoztatják őt most per pillanat. Lássuk, milyen gondolatok foglalkoztatják. Kijött rá a szomorúság, a betegség, a szerencsétlenség, az örvendezés és a tolvaj. Hát ez alapján azt gondolnám, hogy ő nincsen hű de jó kedvében, eléggé negatív gondolatai vannak, bár majd itt mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt a szomorúság, illetve a betegség. Ugye a szomorúság-betegség jelentheti azt, hogy már depressziós, olyan mély szomorúságban van, de lássuk, hogy mi miatt szomorú ő, mi miatt vannak ő neki szomorú gondolatai. Kijött rá a katonatiszta házassága, a szerencse és a kevés pénz lapja. Még egyet kérek. És még egyet kértem, az pedig a halál, tehát úgy tűnik nekem, hogy azon gondolkodik, hogy két variáció van. Ha a katonatisztel a munkájára gondol, akkor az lehetséges, hogy nincs munkája, vagy nem úgy mennek a munkahelyén a dolgok, ahogyan azt ő szeretné. Ha munkaként nézzük ezt az egészet, akkor elképzelhető, hogy beígértek neki pénzt, aztán nem lett belőle semmi, és most úgy gondolja, hogy ott kellene az egészet hagyni. És ettől hát eléggé depressziós, mert valószínűleg, ha ez a helyzet, akkor ez nagyon nagy érvágás volt a számára, hiszen egy nagy pénzt ígértek be neki, amiből hát semmi nem teljesült, vagy nagyon kevés. Ez az egyik verzió, amin ő gondolkodhat, és van, akire ez igaz. A másik verzió pedig ugye a házasságával kapcsolatosan vannak neki szomorú gondolatai, ahol reménykedett abban, hogy hát föllendülnek a dolgok, hogy jobban alakulnak, de úgy tűnik, hogy csak nő a házon belül a távolság, érzelmi valószínűleg, vagy akár az is lehet, hogy fizikai távolság is lehetséges, hogy nő. És itt a halállapjával azért a gondolatok között megjelent annak a lehetősége is, hogy válásra kerül sor.
De akkor menjünk tovább, és nézzük meg, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Mi alakult itt szerencsétlenül, mi az, amin ő gondolkodik, szerencsétlenség, mit jelent a gondolatai között a szerencsétlenségnek. Kijött rá a ház, a váratlan öröm és a vágyódás, és azt gondolom, hogy igen, az otthonával kapcsolatosan voltak olyan reményei, ami arra vonatkoztak, hogy hát ha így hirtelen attól, hogy mondjuk ő esetleg, hogyha ti megszakítottátok a kapcsolatot, tehát az új belépővel megszakította a kapcsolatot, akkor azt gondolta, hogy akkor így visszaáll otthon a rend, a béke, és akkor minden úgy helyre jön. De hát úgy tűnik, hogy hát nem így alakultak a dolgok. És a következő lapokból nekem még az is jön, a vágy és a tolvajból, hogy még az a korábbi kis felszínes jókedv, vidámság, szórakozás, még az is eltűnőben van. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt a tolvaj? Mit jelent a tolvaj lapja? Kijött rá az utazás, a hűség, az ajándék, a pénz és a féltékenység, és a szerelmes nő. Tehát, hogy mint mondtam, hogy a felszínes kapcsolódás is eléggé, hát nyögvenyelősen működik itt a házon belül, és a tolvaj az pedig úgy tűnik, hogy elvitte a gondolatai szerint legalábbis, elvitte az ő örömét, a valódi örömét, mert ugye itt az ajándék és a nagy pénz nem ezt a felszínes érezzük magunkat jól, ígyunk, együnk dolgot jelenti, hanem valódi mély érzésekkel teli örömöket, és hagyott helyette félelmet. Félelmet, hogy elveszíti a szerelmes nőt, félelmet az új kapcsolódást, tehát a szerelmes nővel való kapcsolatával kapcsolatosan, hogy mi lesz ott. És ezeket a kétségeket hagyta meg neki. Jó, akkor most megnézzük, hogy ezeknek a gondolatoknak a tükrében ő mi van, hogyan éli meg a házasságát, vagy a tartós kapcsolatát, tehát amiben most él, azt ő hogyan éli meg ezt a kapcsolatot. Hogyan éli meg azt a kapcsolatot, amiben ő benne él, mi ott a helyzet, milyen állapotok uralkodnak, mit tudhatunk meg ebből, beszél-e valamit róla, beszélnek-e a lapok, hogy a szeretett személy otthonában, ahol ő most él, ott milyen helyzetek uralkodnak, mit tudhatunk meg róla, az ottani állapotokról. Kijött rá ugye az üzenet, az utazás, a lelkész, és a szerelem és a bosszúság. Ezt mondjuk így alapban nem mondanám egy rossznak, hiszen azt is jelentheti, hogy az otthoni kommunikáció egy mélyebb síkra, lelki síkra terelődött, és szóba került az érzelmek, bár ez lehet, hogy néha heves vitába is torkoltak, de jelentheti ez azt is, hogy a beszélgetések során, az otthoni beszélgetések során szóba kerültek az ígéretek. Szóba került
például házasság esetén azt, hogy ő esküdtet arra, hogy ő itt benn marad. Itt emlékeztetik arra, hogy ő szerelmet ígért, és ebből fakadnak a bosszus veszekedések, viták az otthonában. Jó, lássuk akkor, mit jelent itt az utazás lapja. Mit jelent itt az utazás, milyen változásokra mutat. Milyen változásra mutat itt az utazás az ő tartós kapcsolatában. Hát, kijött rá az állandóság, a szerencsétlenség, a levél, az ellenség és az örvendezés. Ezek a lapok alapján hát nem a kellemesebbik verziót gondolnám én helytállónak, tehát ugye az előbb 2 verziót mondtam el, hogy jobb felé fordultak a dolgok azzal, hogy elkezdtek mélyebben beszélgetni érzésekről és egyebek. Nem úgy tűnik nekem, hogy itt kellemes beszélgetések folynának ebben a házban, ebben a otthonban. Sokkal inkább azt gondolom, hogy parázsviták lehetségesek, elég gyakran állandósultak, úgymond, és állandósultak azok a megfigyelések is, ami a környezete vele kapcsolatosan folytat, a kémkedési tevékenység, mondjuk így. Akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szerelem. Mire vonatkozik itt a szerelem? Mire vonatkozik a szerelem? Kijött rá a váratlan öröm, a nagy pénz, a találkozás és a gyermek. Egyes esetekben az is lehetséges, hogy itt az események úgy alakultak, hogy A verzió, bekerült a képbe mondjuk egy negyedik, és az ő bekerülésével egy új helyzet állt fel, valamelyik részről új érzelmi elindulás történt, valami más irányba, mint ami eddig volt, és elég nagy és jelentős érzelmi elindulás, amit testi is kísér. Más esetekben viszont lehetséges, hogy ilyen anyagi változás történt, például egy ingatlan eladás, egy akármilyen másik pénz, bár ugye az előbb látszott a gondolatainál, hogy egyik verzióként a munka esetében, hogy ott nem jól alakulnak a dolgok, úgyhogy lehetséges, hogy itt is ez erre vonatkozik, hogy reménykedtek abban, hogy valamilyen nagy pénz beesik, hasonló volt ott is, ami kijött, és ez miatt van itt a szerelem, az érzések lapja, hogy ilyen látszólagos érzések a pénz miatt akkor újra egymásra találnak, mert hát szeretik a vagyont közösen elkölteni, de a veszekedések azok megmaradtak. Lehet, hogy ez mondjuk alaptermészete ennek a családnak, de mindjárt megnézzük, hogy valójában milyen érzések vannak itt ebben a elkötelezett vagy tartós kapcsolatban, amiben
szerelmes férfi, vagy a szerelmes nő, kinek melyik van, jöhet szóba, milyen érzelmek vannak, vannak-e ott érzelmek, tehát abban a kapcsolatban, ami már régebb óta megvan a jelöltnek, akinek kettő irányba is vannak vágyai, annak a tartós, elkötelezett kapcsolatában milyen érzelmek vannak ott a fél részéről, annak a fél részéről, aki itt érintett most. Milyen érzései vannak neki abban a kapcsolatban, milyen érzései vannak neki abban a kapcsolatban. Kijött rá az utazás, a katonatiszta, az ajándék, a gyermek és a féltékenység. Hát ez alapján nekem az jön, hogy elég változékony az ő érzelemvilága ebben a kapcsolatban. Igazából olyan, mintha egy ilyen régen egy nagyon mély érzésen alapult volna ez a kapcsolat, és ennek a nyomai azért még ott vannak. Egyes esetekben lehet gyermek, és a gyermek iránti érzések azok, amik összetartják ezt a kapcsolatot, másrészt pedig, más esetekben pedig lehetséges, hogy ez a régi érzelmi alap, ez képes megújulni. De megjelent itt a féltékenység, ugye, ami utal egyrészt arra, hogy ez hármas kapcsolódás, vagy, ugye, amit az előbb is látszott, hogy lehet, hogy van itt még egy negyedik személy is, egy negyedik érintett is ebben a kapcsolódásban, és ez az érzés is benne van, tehát majd mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt a félelem, de most először megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a katonatiszt ebben érzelmi szinten, mert az ilyen érzelmi távolságtartást jelent, de mit jelent itt az érzései között a katonatiszt? Mire vonatkozhat? Kijött rá a lelkész, a szerencsétlenség, a vágyakozás és a szerelmes nő. Ez azt jelentheti, hogy ugye érzelmi, mint mondtam, tehát változékony, és néha távolságtartó, de lelkileg itt nem jól alakulnak a dolgok. Nincsen nagyon itt már semmi mély lelki kapcsolat. Egyes esetekben csak a vágy van. Más esetekben pedig azt is jelentheti, amit ugye az előbb mondtam, hogy egyik verziónál, hogy ez a régebbi érzelmi bázis képes megújulni, és kísérletet is tesznek arra, vagy legalábbis az itt érintett fél kísérletet is tett arra, hogy ezt új alapokra helyezze, és ugyan lelki kötődés nem nagyon van már, de azért a testi és a szerelmes nővel az érzelmi változásba azért belekezd. De lássuk, hogy mit jelent itt a féltékenység, mire vonatkozik itt a féltékenység.
kijött rá a házasság, a bosszúság, a betegség és a remény. Tehát inkább itt az a verzió jön nekem élesebben, nagyobb eséllyel, hogy ebben a házasságban már mindennapossá váltak a viták, a veszekedések, ez a féltékenység miatt, hogy ki féltékeny, itt mind a kettő lehetséges, mind a ketten lehet, hogy féltékenyek, és akkor ezt egy napi szintre emelték a veszekedéseket emiatt, de betegesen, tehát ez a veszekedés, ez már nagyon durva időnként, és a remény az ott van. Mindjárt még megkérdezünk, hogy miben reménykednek. Abban reménykednek, ugye üzenet és szerencse lapjával, hogy abban reménykedik így az érzelmei tekintetében, hogy azért csak meg tudják beszélni. Tehát történik valami csoda, jön valami sok pénz, és akkor a sok pénz az egy időre megint békességet hoz. Tehát itt nagyon kevés esetben látom azt, hogy itt van érzelmi kapcsolódás, sokkal inkább a nehéz körülményeket látom. Jó, hát akkor láttuk, hogy most mi van ott. Akkor megnézzük azt, hogy mi van benne, veled kapcsolatosan, te, aki nézed, tehát az új kapcsolatával, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan, az új gondolatával kapcsolatban, mi az, amit veled kapcsolatban gondol. Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan? Kijött az özvegyember, a halál, az özvegyasszony, a betegség és a lelkész. Ez olyan, mint az özvegyember és az özvegyasszony közé beékelődött volna a halál, tehát hogy szétválasztották a halál őket. Ugye, mint mondtam az előbb is, hogy egyes esetekben lehetséges, hogy itt éppen szünet van, vagy éppen lezártátok ezt a kapcsolatot, vagy úgy gondoljátok, hogy lezártátok ezt a hármas kapcsolatot, és így a halál, ez most nekem így elsőre ezt az érzetet hozta, de minden esetre azt gondolja, hogy ő nagyon magányos, és te is nagyon magányos vagy, és lelki beteg ettől. Tehát olyan mélyen, az ugye az előbb is kijött már a szomorúságnál, egy depressziós, itt pedig a lelki betegség jön ki, hogy nagyon-nagyon mélyen van. Lássuk, hogy mit jelent itt a halál. Mit jelent itt a halál az ő gondolataiban? Mit jelent itt a halál? Kijött rá az üzenet, a gondolat, a kevés pénz és a szerelem lapja. Amit mondtam, hogy azt gondolja, hogy ugye már nem nagyon van köztetek kommunikáció, és úgy gondolja, hogy talán a szerelem is elmúlt, vagy legalábbis, hogy hogy nincsen már köztetek egy szerelem. De lássuk, hogy mit jelent itt a betegség a lelkésszel karöltve, mit jelent a gondolataiban a betegség. Kijött rá a pénz, a hűség és a ház,
itt azon túl, hogy lelki beteg, az is kijött, hogy betegesen ragaszkodik a pénzhez, a vagyonhoz. Pillanatnyilag az ő egója uralja az egész lényét, a gondolatait, mindent. Nem számítanak számára az érzelmek, hanem egyértelműen látszik, hogy ugye már többször jött ki, hogy pénz, meg nincs pénz, meg kellene pénz, meg azzal megoldana dolgokat, és itt megint az jött ki a gondolataiba, hogy ugyan hiányol téged, de és magányosnak érzi magát nélküled, de a pénz az még jobban hiányzik számára. Megnézzük akkor most azt, hogy mit érez veled kapcsolatosan, milyen érzések vannak benne veled kapcsolatosan, milyen érzései vannak. Itt, akinek két személy van az életében, neki milyen érzései vannak veled kapcsolatosan, ezt nézzük most meg. Milyen érzései vannak veled, aki az új kapcsolat ebben a 3-as kapcsolódásban. Milyen érzései vannak? Kijött rá a veszteség, a betegség, a találkozás, a gyermek és az özvegyember ismét. Nagy veszteséget élnek, hogy nem találkozhattok, hogy a találkozásaitok inkább így mondom, hogy néhányatoknál egyáltalán is találkozás, a többieknél is nagyon nehézkes, nagyon nehezen tudja összehozni, feltételezhetően akár a munka miatt, akár a család miatt. Nagyon vágyna is igazából egy új kezdetre, örülne, ha újra alapozhatnátok itt a dolgokat, egy új irányba indulhatnátok el. De lássuk itt, hogy mit jelent itt a betegség. Itt mit jelent a betegség? Kijött rá a féltékenység, a halál, a katonatiszt és a lelkész. Tehát, hogy nagyon nagy félelmei vannak, és ugye több esetben itt megint azt jelenti, hogy nincs köztetek már kapcsolat, nincs köztetek kommunikáció, csak távolságtartás van, és lelki eltávolodás is úgy tűnik, vagy legalábbis úgy érzi ő. Jó, és akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gyermek. Mire gondol itt a gyermekkel kapcsolatosan? Milyen érzései vannak? Gyermekkel kapcsolatban milyen érzések vannak benne? Kijött rá az ellenség, a szerelem, a szerencsétlenség és a szerencse. Hát én nekem ez így most azt mondja, hogy tulajdonképpen a gyermek és a szerelem az nem fér össze. Az ő érzései között, vagyis az ő érzéseiben ez a kettő nagyon távol áll egymástól, és ő ezt így, ezzel ő nem tud mit kezdeni, egyszerre érzi magát szerencsésnek és egyszerre szerencsétlennek. Igen.
Itt lehet, hogy megkérdezem a láthatatlan érzelmeit, mert itt a felszínes érzelmeknél, tehát az, amit ő megenged magának érzéseket, itt láthatóan nem engedi meg magának azt, hogy ő érezzen. Egyértelműen az van, hogy ott van a szerelem, de ő nem lehet, tehát ilyen nem lehet, hogy ő neki választania kellene például a gyermeke szeretete és a te irántadi szerelme között, tehát hogy ez ilyen nincsen. Ami nem azt jelenti, hogy ténylegesen választani kellene, sokkal inkább azt jelenti, hogy ő így gondolja, hogy választani kellene. Meg sem fordul a fejében, hogy ezt lehet egyszerre vagy együtt is csinálni, hogy egyszer lehet szeretni gyermekemet is, meg az új társamat is, de ehhez mondjuk kicsit szemléletet kellene váltania, de lássuk, akkor megnézzük a tudat alatt. A tudata alatt milyen érzelmei vannak veled kapcsolatosan, tehát az új, a hármas kapcsolódásban az új partner felé neki milyen érzelmei vannak a tudat alattiában, amit nem mer bevallani, ami ott mélyen el van rejtve benne, milyen érzelmei vannak az új partner, vagy az új kapcsolódása felé a tudat alattiában, milyen érzelmei vannak. Milyen érzelmei vannak neki az új, a tudat alattiában. Kijött rá a pénz, a gondolat, az örvendezés, a szerelmes nő és a kevés pénz. Hát ez már mindjárt más. Tehát itt azért látszik az, hogy ő nagyon mélyen érzi, nagyon mélyen érez. Te vagy számára a kincs, a nő, és rengeteget gondol arra az érzései között, hogy milyen örömteli megéléseitek voltak, vagy lehetnének, és hogy ez most nincsen. De lássuk, a gondolataira rákérdezek még. Mit gondol még? Hát kijött rá a találkozás, az lelkész és a bosszúság, és a tudatalattiában ugye ott van, hogy nagyon szeretne találkozni veled, nagyon, nem csak fizikai értelemben vágyik rád, vágyik erre a találkozásra, hanem mély lelki értelemben is, és ez saját magát bosszantja, hogy ő, és ezért nyomja el, mert hogy ő nem csak testileg vágyik rád, hanem mélyebben is. És megkérdezzük, hogy mi itt a kevés pénz. Kijött rá a halál, a katonatiszt, a tolvaj. Hát igen, kevés esélyt lát arra, hogy változzon, illetve arról is beszélnék, hogy úgy változtak a dolgok, hogy pillanatnyilag nincs köztetek sokatoknál, nincsen fizikai találkozás. És látjuk, hogy tudat alatt a gondolatai akörül járnak állandóan, hogy de jó volna, jaj, de jó lenne ismét újra is. És mindenképpen te vagy a nagy ő. Jó, hát akkor most megnézzük, hogy mindezek tudatában ő tervez-e valamit. Tervez-e valamit a meglévő kapcsolatában, tervez-e ott valamit a meglévő kapcsolatában, milyen milyen tervei vannak a meglévő kapcsolatában. Azt hiszem most azt mondtam ugyan, hogy egybe lesz, de csak mégis kettőbe. Mert hogy nem tudom most
így folytatni, de mindjárt folytatom. Következő rész következik, majd egy második rész. Jó? Nem menjetek sehova. Sziasztok!